Na most itt van a Krisztus képünk, ami hát a teremtő Atya is. Ugye egyik vallásban se ábrázolják a teremtő Atyát, vagy az istenséget, más vallásokban sem, a kereszténységben se ábrázolták. Középkorban, hogy 1000 előtti falfestményeken, vagy mozaikokon, vagy faragványokon ábrázolták az Atya Isten kezét, vagy ujját, vagy rámutat valami lényeges dologra. A kép felső részéről mutatott le az embereket, vagy a szentekre. Vagy ábrázolták a Atya Isten szemét, ugye háromszög formában egy szem, de testileg nem. Hát aztán ugye a reneszánsz után barokban ez már másképp volt. Na most itt még nagyon érdekes a négyzet alak is. Ugye mondtam, hogy minden forma és minden kis darabka valamit mond. Hát tulajdonképpen ez a négyzet a bibliai paradicsom képlete, hogy azt írják, hogy négyzet alakú volt, és 4 folyó folyt, ugye a 4 jégtáj belőle. Most ez a négyzet alap is, ugye, mint vértani forma, tehát itt jelentkezik. És ez is rengeteget mond ez a négyzet. Na, visszahozom egy kicsit, mert de itt is látszik, visszahozom. A Krisztus figura mellett, vagy a teremtő figura mellett a jobbról balra van ott 2 kör, és az egyikben a nap, a másikban a hold. De mind a kettőben van valami még más is. A napkoromnak ugye sugarai vannak, és ezek a sugarak tulajdonképpen esztergályozott oszlopoknak tűnnek, a közelről megnézzük, és egy kerékre utal. Ez a kerék szintén nagy szimbólum a régi vallásokban, főleg arra India-Tibet fele. De a keréknek az a mondani való, hogy a napkorong ugye az égen elgördül és forog. A hold a másik oldalon is azért érdekes, ugye nem félhold, mindig azt mondjuk, hogy török félhold, pedig csak egy hold sarló. De itt a hold sarló vízszintesen van. És ez is ilyen érdekes, mert általában a délebbi vidékeken, ugye mondjuk arra Egyiptom, vagy Arábia, vagy Egyenlítő fele, a hold így látszik, amikor hát ebben a fázisban van. Tehát délebre utaló jelkép. Mellette 9 pötty van, amit csillagoknak mondanak. A 9 szám is ugye maga is egy szimbólum, és a hold is. Tehát ugye az egyházi évben is ugye vagy a nap, vagy a hold járása szerint vannak ugye az ünnepek kitűzve, így is lehet magyarázni. Tehát összefügg teológiai dolgokkal is. A 4 szentnél, ugye Kozma, Domján, György és Demeternél is még hozzá kell tenni, hogy a 4 szent a koronán úgy van helyezve, hogy a 4 évszak kezdetét jelenti, tehát a téli és a nyári napfordulókat és a ősz és a tavaszi napi egyenlőséget. Tehát a korona be is van tájolva égtájak szerint, szóval ez is megint egy nagy kép. Na most itt még ezt láthatjuk, ugye a kereszt, ott a köldöket tulajdonképpen a teremtőnek, és erről is vitatkoztak sokan, de végül is az az igazság, hogy ezt a Zomanszkitak már úgy gyártották, hogy az a kereszt beleférjen. Ugye nem ez az eredeti kereszt, útkor mondtam, hogy volt egy korábbi, amiben volt a Krisztus keresztjének egy szilánkja. Ez a kereszt úgynevezett gömbös kereszt, és nem is görög kereszt, és nem is latin. Ez is igen érdekes kérdés. Tehát az alsó szára hosszabb egy kicsivel,
de közel áll a görög kereszthez. Hát itt látunk apostolképeket is, Krisztus vagy a Teremtő alatt itt a János apostol van, ott a Paulus, fölötte a Jakobus, igen, és itt meg a Paulus lesz majd, azokat is sorba fogom mutatni. Ugye még a paradicsom képletre visszautalva, a két fa, ugye tulajdonképpen a földi növényzetre is utalhat, de a paradicsomi növényzetre is, arra az édenkertre is utalhat. Tehát akkor ugye körülötte rumintok vannak, és igaz gyöngyű. Mindegyik meg lehet számolni, és azoknak is mind jelentése van. Na most a következőkben az apostolokat vegyük sorra. Hát az apostolokról mindenki elég sokat tud, tehát eleget talán senki. De ugye a Péter, ugye a kőszikla, a rövidítések egy kicsit furcsák, ugye a Sanctus rövidítése, de régies rövidítés nem a mai. Az U helyett meg V van, már sokszor írtak. Ugye az U helyett V-t, akkor is, ha kőbe faragták, a betűt már könnyebb volt egy sarkos betűt kifaragni, mint egy gömbölyt, de akkor is használtak ilyeneket, hogy az a V betű az a latin írásban ugye 5-öt is jelent, tehát a római számok is mind betűk, és sokszor a szövegekbe úgy rejtettek el dátumokat, hogy a betűket idomították egy kicsit a számokhoz. De hát ugye a I betű, vagy az M betű, vagy a C betű, ez, amit tesznek is lehet mondani, ezek is mind számok keretlenek. Na most Péter ábrázolása, meg a többi apostol ábrázolás is mind ilyen stílusú, mint ez, tehát nagy fej, többzsi alak. Ez a stílus, ez megint ott a közel-keletre utal, mert ott vannak hasonlók, ilyen alakok, akár templomi korakeresztény festményeken is. Mert a fej van kihangsúlyozva, tehát az értelem, nem a testiség. Hogy aztán az apostol áll, vagy ül, azt nem is tudjuk, de nagyon teljesen mindegy. Közeljében ott vannak ugye a mennyország kulcsa, a földi egyház kulcsa is, egy irattekercs, az evangélium valószínűleg, az evangélium jelképe. Most mellett, ami van, az is mind érdekes. Van ez a szőnyeg mintaszerű, mind a két oldalon. Ez torontáli mintában ott van, közép-ázsiai szőnyegeken ott van, erdélyi szőnyegeken ott van a keresztszemes hímzéseken, vagy a szövéseken. Tehát akik itt maguk közül is csináltak keresztszemes párnát, vagy szőttek szőlőszéken, ugye valamit elkezdenek, egy keresztszemet öltenek, ugye kereszt nem véletlenül van elnevezve, és amit elkezdenek egy ilyen mintát, ami a keresztre is hasonlít, tehát függelegés is, vízszintes vonal van benne, ezt a hímzésben régen igének mondták. Ugye, ige a kezdet, a hímzésben is a kezdet. És ebből a mintából lehet látni kaukázusi zománc képeket, lehet, tehát többfele elterjed minta, úgy is lehet mondani, hogy Magyarországtól keletre el van terjedve. A fölötte, amik vannak, ugye kis keresztek, kis körökbe, kicsit olyan virágforma keresztek, és két állatka, valószínűleg báránynak lehet mondani, ugye ezek olyan picik, ugye körülbelül ennek is egy hüvely, tehát 2,5 centi szélessége, magassága, közel 5 centi, tehát madárka olyan pici, hogy hasonlít, nem nagyon hasonlít talán a bárányra, csak jelképez. Hát ugye az is érdekes, a ruházatuknál ez a bizonyos görögös ruharendőzés van,
és nagyjából minden apostolnak ilyen sötétkék, sötétzöld a ruházata, színesebb, majd egy apostol lesz. Hát a Pál apostol következik, őről is elég sokat tudnak, ugye a Saulból Paulus lett, és tulajdonképpen ő foglalta írásba, mert írástudó ember, ő foglalta írásba vallás dolgait, tételeit. Tehát Krisztus utáni időkben ugye formálódott ki sok minden, hogy úgy kell tekinteni, hogy akkor kerestek is dolgokat, fogalmaztak meg dolgokat, egyes dolgokat elvetettek, más megtartottak, végül összeálltunk éppen az, amit ma vallástannak mondjuk. Tehát a Paulus ebben sokat tett, és éppen ezért került be az apostolok közé, eredetileg nem volt a 12-ben, az utolsó vacsoránál nem volt jelen, mert valamerre más volt. Hadakozott, mint katona, és később, ugye hát a Damaszkusz úton lett ugye keresztény történetét ismeri. Na csak itt azt akarom mindjárt mondani, hogy hát az utolsó vacsoránál ott volt a Judás, ugye már így volt. Na most Judás ugye felakasztotta magát, és akkor hát 12. apostolnak betették Mátyást, aki hát ott közeli baráti körbe lehetett. Tehát ez egy második apostol sor. A harmadik apostol sor, amikor az ifjú Jakab helyére került tulajdonképpen Paulus betéve. Tehát nagyjából háromféle apostol sor van, és hogyha megkérdezik, hogy Szent Koronán miért van csak 8 apostol, ugye hát erre lehet röviden válaszolni, hogy hát az nem az utolsó vacsoráról szól, egy rövid válasz, de a másik válasz az hosszabb, mert a 8-nak is igen sok jelentése van. Például ugye mondtam a múltkor is, hogy a mi atyánkkal is összefügg a korona, tiéd a ország, a hatalom, a dicsőség mindenőki. A hiszek egyen is összefügg a Szent Korona, hiszen az apostolok mondanak, ugye apostoli hitvallások a címe, és a 12 apostol mond egy-egy gondolatot, nem egy mondatot, mert ezek mellékmondatok mondattanilag, tehát minden apostolhoz szól egy gondolat a hiszekeiben. És az elsők ugye az atyáról szólnak, atyához, az első gondolatok, utána Krisztushoz, és az utolsó 4 apostol a Szentlélekről. Mert ez a 4 apostol hiányzik a Szent Koronáról, mert ez valahogyan így tervezték. Ugye sok templomban is, Olaszországban, Szicíliában, és máshogy nincsen meg a 12, ott is hol 80, van olyan ókeresztény, őskeresztény freskó, csak 5 apostol van, de hát akárhány van, mindig a 12-t is jelenti. Tehát az apostolok sorra és gyülekezete. Ugye az apostol itt is egy ilyen arany formában van, ezt is valaki azt magyaráz egyik könyvben, hogy ez itt egy múmia kokors, van itt egy vízszintes vonal a válmagasságban. Ez csak 2 apostolnál van. Mellettük, vagy itt most Paulus mellett, ugye más mintázat van, tulajdonképpen azok is ilyen kis kereszt alakú virágok, csak nem vehető ki, vagy megkopottak, vagy jobban összeolvadtak, mikor az amáncot égetik, ugye 900 fokon fölötte ott 2 madárka van, lehet galabnak mondani, akárminek is azok a jellegzetes indák, amiről majd még beszélek. Mert majdnem minden apostol képen ugyanezek az indák, ez még mindig a Paulus. Ott a félata is ugye különleges, mert el tudjuk olvasni, csak furcsa betűk vannak benne.
A V betűtről már beszéltünk, hogy tulajdonképpen természetes a latin nyelvben az U helyett. Az van egy másik, amiről kiderítették, hogy a kopt ABC-ben van meg. És van még a görög, illetve a feliratokban, a forrási Balástól is, meg itt a betű feliratokban is, nem a talusztán, hanem ahol elbetű van, egy olyan elbetű, ami szintén nem a görög epsilon, hanem az is a kopt ABC-ből van. Hát, ugye ezen lehet gondolkodni. Most van ugyanez a jelenség fennáll a Szent Szófia templomban is, ugyanezek a betűk ott is szerepelnek, tehát görög templomban. Azokban az időkben valószínűleg érte többféle hatás a görög ABC-t is, vagy nyelvet is, majd kiderítik egyszer. Most ezek a minták, amik ott forognak, na itt van két apostol, a Péter és a Pál, úgy fotózva, hogy kicsit lelátni a abroncsba is. A Fülöp van ott, meg András, majd még azokat is kivetítjük nagyon. Na János, ugye? Itt egy kicsit színesebbek a mezők, a rekezománcok, több a zöld. Két madár van itt is, ezt lehet sasnak mondani, hiszen Jánosnak a jele a sas. A feliratában is van furcsaság megint, mert ugye nem látszik ott fel egyönözött lemeztől, de ugye a latinban sincs J betű, mint a görögben is, a J betű hiányt is nagy I betű van, de utána itt nem igen látszik, de a könyvekben jól látszik, hogy az O betű az igazából nem a latin O betű, hanem a görög kis B betű. Na ezen is lehet elgondolkodni, utána ugye a H betű van, meg az S, tehát tulajdonképpen a Johannesnek a rövidítése. Hát Jánosról is ugye sokat kellene mondani, de hát önök is sokat tudnák, hogy János jelenéseit olvasták. Na Jákob, itt is van ugye V betű és I betű, és itt is az ismertetett minták, és a vállánál az a vízszintes aranyvonal. Ezeknek még nem fejtették meg az okát. Jákob kezében is van egy evangélium, de a jobb kezében van egy kereszt. Legtöbb apostol kezében vannak ilyen kis jógarfélék, amik keresztnek látszanak, hol háromágú levélnek vagy liliomnak. A liliomnak is igen sok jelentése van. Többek közt ugye Jáki templom tornyán is liliomok vannak, nem keresztek. Tehát tulajdonképpen ugyanazt jelenti. Azt is lehet mondani. Tehát a Filippus, ez a legfiatalabb apostol, ez szakártalan, ugye egy mutatni is az evangéliumra, azt úgy magyarázzák, hogy nyitott könyv, de van, aki az M betűből indít el magyarázatokat. Most itt jól játszanak ezek a indák, amelyek megvannak, még a koronázási palástól is, megvannak Esztergomban, vannak ott a régi maradványok, a kápolna maradványok, ott vannak ezek a kerek oroszlán ábrázolások, és az oroszlánok körül vannak ugyanazok a indák, az oroszlán is egy keresztet hoz tulajdonképpen, úgy, mint a Isten báránya, Agnus Dei típusú domborűveken, ahol a bárány hoz egy keresztet. És vannak olyan ábrázolások, ahol a oroszlán és a bárány helyett, például az ala házsányon párduc van, vagy domonkos fá, a Agnus Dei. Dombormű a
templom déli kapuja fölött nem bárány, hanem párncokával. Az hát ilyen régi időkben sok minden volt még, hagyományokban aztán letisztultak. Hát akkor az indák még hol szerepelnek, mondtam, hogy Esztergomban. Ezek az oroszlános falfestmények rendkívül érdekesek, mert szerepelnek ezek az indák erdélyi úttorokon, szerepelnek Közép-Ázsiában, Szkíta, leleteken, szóval egy olyan egyetlenes valami. És mai hímzéseken is, hát mondjuk ki nyugodtan, ezek a futó minták ott vannak, csak esetleg egy közlevelet raknak rá az asszonyok, és több mindent mutatnak. Ugye ezeken a hímzett párnákon, vagy falvédőkön is a legrégebbi hagyományok szerint ugye életfa van, galamb van, bárány van, szarvas van, tehát azok a szimbólumok, amik tulajdonképpen a legrégebbiek. Igen, tanulságosak ezek a népművészetnek mondom. Régi dolgok és hagyományok. Szólhatok, hogy igen, megint letelt az idő. Megint? Ja. Az András Gyorsan. Hát. Mindig mondom, vasárnap is mondtam, hogy egy pillanat alatt. Azt nézem, hogy utána még a Tamás van, aki nem igen látszik, ugye mert akarja ott az a császár, aki nem oda való. És van itt egy korona rekonstrukció próba, Zipolnától, majd akkor itt folytatjuk. Hálásan megköszönöm a művészt. Ugye hát a két alkalommal koronáról beszéltünk, ebben mutattam lehető legrészletesebben. És hát végigmentünk a koronazománc képei, lapostól képeket mutattam. A szentek képeit, Arkangyalokét. És hát két órácska, ugye, mondhattam, hogy kevés volt a koronára, de igazából talán elég is. Ugye most folytatnánk azzal, hogy a koronálási jelvények közül a többieket is bemutassam. Pontosan azért mondtam a közül szót, mert a kardot nem mutatom be, mert nem István király korabeli. De a jogar az egészen biztos éles, ugye? És hát a jogar is egy különlegesség. Körülbelül 40 centi hosszú, tehát nem ilyen nagy. A gömbje olyan 8 centi körülbelül átmérőben, és hát ugye a jogar a jog szóval kapcsolatos, tessék, és a király egyik kezében ugye a jogar volt, a másik kezében az országalma, de hát olyan esetek is vannak, mikor lándzsát tartott az egyik kezébe, másik kezébe országalmát. A pénzeken, érmeken is körülbelül ezek váltakoznak. Tehát a jogar eredete az ki van derítve, és ez már elég régen tudott, hogy ez közel-keleti egyiptominak mondják, szaszanida stílusú, és abban a korszakból való, tehát 800-as évek, 900-as évek István király előtti, vagy ezerek körül, és hogy kerülhetett ez Európába, ugye felmerülhet a kérdés, de ha végig gondolunk több mindent, kiderül, hogy akkor is volt közlekedés és kereskedelem is. És ott van a másik téma, az elefántcsont, ugye, mert elefántcsont agyarból is sok minden készült, akár a római, akár a bizánci kereszténység területén, evangéliumborító kisebb domborművek, trónszék borítás a Ravennában, ott van egy ilyen trónus,
Tehát az elefántcsont is ide került valahonnan, ugye Közép-Afrikából, és megvoltak a kereskedő útvonalak a Níluson is, meg Afrika keleti partjainál is, meg hát megvoltak a kereskedők is. És a közlekedés is volt, hát nem olyan, de hát volt. Tehát a joggal is ide kerülhetett. Én úgy gondolom, hogy ez német római császársághoz került, már van egy alapos gyanú, hogy ugye Gizella királylány, Henrik lánya, ugye István felesége lett, és úgy néz ki, hogy bizonyos koronálási jelvényeket, ékszereket német római császárság területéről hoztak ide, amik ettől függetlenül lehetnek a egyiptomi eredetiek, is. Mert ugye van egy ilyen tény, hogy az a bizonyos házasság alkalmából a Gizella kapott egy nagy hozományt, mégpedig a Bécsi medencét, ugye ami Magyarország része volt, az Enn folyóig, az abban időkben is, és hát én úgy gondolom, hogy itt épp a koronázási ékszerek, jelvények voltak itt a tétel másik oldalán. Ez nem biztos, de ez úgy kikövetkeztethető. Akkor haladjunk, ugye, mert hát ugye gyönyörű darab, kristály, hegyi kristály, tehát kvarcgömb, amiben három oldalról oroszlánok vannak becsiszolva. Ezt csak Egyiptomban csinálták, ugye kimutatták. Na most ilyen kvarcgömb is van még kettő, Németország területén, ennél kisebbek. Ez is körülbelül, ja mondtam, hogy 8 centi körülbelül. Tehát itt nagy mértékű kinagyítás van. A kvarcgömböt ilyen aranypántok fogják le, amiknek a filigrán díszítése ugyanolyan, mint a Szent Korona apostol képei mellett a pántokon. Egy ilyen virágsziromszerű kehelyben van ez a kvarcgömb, ami 10 sziromot lehet ott megszámolni, és igen, szép ornamentikája van. Na ez most a tetején, nyugat a tetején, ahol egy úgynevezett mágikus csomó. Ez is ugye keleti kultúrákra utal, a mágikus csomó, de ugye minden csomó a kötést jelenti, ellentétje az oldást, de egy ilyen mágikus csomó tulajdonképpen a törvényt is jelenti, vagy a rendet. És ha ott a közepén ezt a mágikus csomót nézzük hosszabb ideig, akkor két rétege van, egy belső négyzetszerű, ami jobbra forog, tehát a négyzet oldalai túlfutnak a sarkon, jobbra forog, a külső kör meg balra. Ez is érdekes. Hajdú Tamás kötéseire gondoltam most, ugye, ott is mindennek jelentése van, mindenféle díszkötésnek, tulajdonképpen olyan, mint egy pecsét, egy iraton, ugye a pecsét is egy szerződés két fél között. Hát ez is egy ilyen mágikus pecsétnek is felfogható, úgy mint maga a korona is. Az országalma, ez is körülbelül 8 centis, nem tömör arany, mert hát nem is bírta volna tartani a király, ugye nehezebb tudta. Na tehát üreges, és ezüstből van aranyozással. A kettős kereszt rajta megint nagyon érdekes, mert kettős keresztes országalmák a bizánci császár érmeke vannak elég korán, tehát valahol ahhoz is kötődik, és hát másik kötődése, ugye van egy ilyen hagyomány, ugye a Szilveszter pápa azt mondta,
István királynak, vagy István király felé, hogy ő, mint pápa, apostoli, ugye, apostoli jelzőt viseli, de te, fiam István, te egy valóságos apostol vagy, mert mennyi ember tértettél a kereszténységre is. Ezzel magyarázódik az, hogy a magyar új keresztény állam, Magyarország kettős keresztet hagyomány szerint a pápától kapta. Na most meg kell egy kicsit állni az ország almaszónál is, mert az almaszó tulajdonképpen hát megszokott az ország almánál is, de igazából nem a lényeg, hanem az a lényeg, hogy ez egy gömb. Tehát a gömbnek, úgy mint a körnek a mondanival, a teljesség és a tökéletesség. Tehát itt az almaszó csak úgy ráragadt. Igazából nem szerencsés, de lehet, hogy valamikor rosszul fordították, mert azt hiszem, hogy pom vagy pomes a latinban az alma, illetve nem is az alma, hanem a gömb, és azt fordították almának, fordították labdának, gömbnek. Most eszembe jut az is, hogy a francia nyelvben a krumplit is földi almának mondják. Hát szóval itt van egy kis keveredés, de a lényeg az, hogy tartalmának semmi köze az almához, hanem a gyümölcshöz, hanem jelképez is a gömb, a teljességet, tökéletességet jelképezi. Tehát a király kezében is ez van, és hát kötelessége, hogy úgy mondjam, tökéletesen képviselni hát az állam és az egyház ügyeit. Mert ugye annak idején a király tulajdonképpen az egyház feje is volt. Ma is vannak ilyen államok, mondjuk Anglia, ahol az Erzsébet királynő az anglikán egyház feje. Meg hát más államokban is van. Na, az ország almán van ez a Károly Róbert címer, amit hát ő rakadhatott rá, mert magát a gömböt azt hát régebbinek István király korabáinak mondják. Na most ugye itt az ázsú címer van benne a liliomokkal, tehát ugye mindennek itt is a jelentése, a sávoknak is, amik itt rosszul vannak, mert nem fehér igazából ezüst, tehát vörös és ezüst cikon voltak eredetileg. Aztán gondolom az ezüst festéket elhagyták. Na hát ez is egy érdekes dolog. István király erszényének mondják, Bécsben a kapucinusok kincstárában van, és hát nem erszény igazából egy tarsolynak kéne mondani, de hát erszény van mindenhol írva a könyvekben. Tehát olyan kis apró valamikat tarthatott benne, ami hát kell minden pillanatban vagy minden. Tehát textilből van, és a közepén a trónoló Krisztus görög betűkkel van itt is jelölve mindenki, csak a kezdőbetűkkel, és körülötte a 4 arkangyal van, akiről a koronánál is beszéltünk, tehát Mihály, Gabriel, Ráfael és Uriel. Tehát ez is tulajdonképpen bizonyítja visszafele azt, hogy a koronán Ráfael, Uriel is ott volt, mert ez tehát többször együtt szerepel sok helyen. Hát én ezt eredetiben nem láttam, de hát valaki arra jár, sok minden van ugye Bécsben, a Kunsthistorische Múzeumban is magyar kincsek, sokasága, a Nagyszent Miklósi kincs, a Bocskai korona, az úgynevezett Attila kar, nem is lehet felsorolni hirtelen, a Szilágy Somlyói kincs. Ott van ugye a német római császári korona is, hát szóval látnivaló van, bőven. Hát itt csak István korabeli, ez úgynevezett monomakhoz korona, szintén görög feliratokkal, szövegekkel, ezt Nyitra mellett találták, ugye lemezekből áll,
van olyan elképzelés, hogy itt kellett még egy Krisztusképnek is lenni, és körbeér, tehát mit a hiányoznának darabjai. Ez az egyik elképzelés, a másik az, hogy föl volt varva ilyen vastag textile, nemez rétegre. Hát ahogyan ma itt áll, ott zsanírokkal vannak egymáshoz kötve ezek a lemezek. Igazából ez a női bizánci koronákhoz tartozik, mert azok álltak így lemezekben. Hát ezt azért mutatom, mert éles, ugye? Most valahogy nem áll rá a gép az éles automata élesítésre. Na, ez a bizonyos Oswald erekje. Azért érdekes, mert mindenki darabja motívum, a magyar Szent Korona motívum, olyan egyezik. Valahol ez is ott készülhetett német területen. Fenti Zománc betétekben fölismerhetjük ott az apostol mellett, amíg voltak motívumok. A lentében meg keresztek vannak, a kereszt sarkaiban még keresztek, tehát ott az, hogy a 2, 4, 5, 6 kereszt van összesen, igen, szépen összekomponálnak. Trapéz alakú, akár erről azt mondják, hogy a felső karon lévő karkötő volt, ez az Amarellának nevezték. A bizánci udvarban volt ilyen, vagy a rómaiban volt, ezt nem tudom. Ugye a római császároknál korona sem volt, ugye? Babérkoszorú, meg ilyen homlokpántok, ilyesmi. Na tehát ez korona társa valahol, motívum világa. Ugye egyszer bővebben lehetne beszélni második Szilveszter pápáról, aki rendkívüli ember volt, és korának legműveltebb embere volt. Miután püspök lett, azt hiszem először a Franciaországban, de mert én francia származású volt, és francia középhegységbe, Aurillac nevű községbe, hát mint pásztor gyerek teregette a juhokat, és valaki szólt hozzá, biztos egy egyházi ember is, iskolába küldte, és napi pályára ment, és igen gyorsan alatt, és minden érdekelte, és rendkívüli szorgalommal végigjárta az egyházi ranglétrát, és tehát amilyen városban lett először püspök, majd mint püspököt már meghívták a német-római császári udvarban, mégpedig második Ottó császár, hogy legyen a nevelője harmadik Ottó császárnak, aki akkor még kisgyerek volt. És itt érdekes szövetség jött létre Szilveszter és harmadik Ottó, de hát a második Ottó között is. És rendkívüli szorgalommal működött igazából a Szilveszter páp. Eredeti neve Gerbertnek írják, franciául Gerbertnek kell körülbelül ejteni, és hát rendkívüli pályát futott be, és mármint püspök is, hát a kultúra minden rétege iránt érdeklődött, a matematikát nagyon szerette. Ő idejében bevezették be azt a számírást, amit ma is használunk. Azelőtt ugye nehézkes római számok voltak. Akkor vezették be a nulla írását, ami leegyszerűsített sok mindent, a római számokban nem volt helyérték. Csillagászattal foglalkozott, zománc készítő műhelyeket